Devizahitelmentes napot! A Hatos csatorna vendégei Fehér Tímea, az Első Magyar Családmentor Kft. Ügyvezetője, valamint a műsor állandó jogi szakértője, dr. Erdős Zoltán ügyvéd. Üdvözöllek benneteket! Csapjunk is akkor a lovak közé, mert hát igencsak pezseg a élet itt a devizahitel károsultak körében. Ráadásul, ahogy az ember olvassa, mert megnézi a közösségi oldalakat, sok egymásnak ellentmondó hírek látnak napvilágot. Most mi a helyzet valójában? Konkrétan, jelen pillanatban a jog mit mond ki? Mi történt eddig hivatalosan a devizahitel károsultak ügyében? A legutóbbi adást követően nagyon komoly lépés történt, forintosítással kapcsolatos jogszabály keletkezett, ami azt jelenti, hogy a devizahiteleket megpróbálja a kormány egy jogi szabályozás keretén kivinni a piacról azzal, hogy forintosítja. Ezeket a feltételeket megpróbálta a kormány egy jogszabályi környezetbe helyezni, és itt a sok devizahiteles elvárásának nem megfelelően, vagy várakozásának nem megfelelően tulajdonképpen egy napi árfolyamon, egy november 7-i árfolyamnak megfelelő szinten készül majd ez a forintosítás. Ez mindenkit érint, mert lehetett olyat is hallani, hogy nem mindenkit érint, csak bizonyos szegmensét a devizahitel károsultaknak. Pontosan a jogszabály mit mond ki? Azt mondja ki, hogy a jelzálog alapú, tehát a jelzálog fedezetű devizahitelek, vagy devizaelszámolású hiteleket érinti ez a... Tehát ez érinti elsősorban a lakás és az autó vásárlókat? Az autóhiteleket nem érinti, azért nem érinti, mert azok zömében nem jelzálog alapúak. Általában az autó hiteleknél ott maga az autó volt a fedezet, ezek az ingatlanra bejegyzett vagy lakásvásárlási célú, vagy szabad felhasználású hiteleket érintik általában. Miért volt nagy várakozása? Akkor az autóhiteleseket ez hogy érinti, ez a történet? A forintosítás része őket most egyenlőre sehogy, tehát ezt a részt nem szabályozta most a jogszabály, kifejezetten erre a részre terjed csak ki. Ebben a kérdésben próbál meg megoldást találni, ami tulajdonképpen már korábbi adásokban is próbáltuk meg prognosztizálni a forintosítást, mint megoldást, és próbáltuk egyébként meghatározni azt, hogy ez valahol a felvett árfolyam és a jelenlegi árfolyam között lenne reális, ugye annak tükrében, hogy a forintos, tehát akkor időben felvett forintos hitelekkel összevetve nyilván nem járhatnak jobban a devizahitelesek. Ezzel viszont egyáltalán nem jártak jól, vagy legalábbis nem jártak jobban, mert ugye jelen állás szerint a még kifejezetten magas tőketartozásukat forintosítja most a kormány ezzel az intézkedésével. Annyiban járnak jobban a forintosítással egyedül, ez sovány vigasz igazából a devizahiteleseknek, hogy az árfolyam kockázatot azt most kiveszik a képletből. Az árfolyam kockázat megszűnik, hiszen forint elszámolású lesz teljes egészében a kölcsönük. A kamat kockázat továbbra is meg fog maradni. Tehát amennyiben a forint változik, tehát a forinthoz igazítják, egy 3 hónapos kamatperiódushoz fogják igazítani, tehát ott is egy kamat növekedés és csökkenés továbbra is lehetséges. Még egyszer csak, hogy pontosítsuk, mert azt tapasztalom, hogy sokan még mindig félreértik, amit hallanak. Akkor ez csak a ingatlannal kapcsolatos? Tehát aki lakást vett devizahitelben?
Hát azokat érinti? Nem feltétlenül, tehát itt igazából a jelzálog a kulcs szó ebben a dologban. A szabad felhasználású, de jelzálog alapú, azon vásárolhatod gépkocsit, mert ott önmagában nem a gépjárműhöz kötődött a kölcsönügylet. Van erre egyáltalán példa? Kötöttek így ilyen szerződést, vettek így autót? Csak kíváncsiak, hogy mennyi embert érint. Ezt nem lehet tudni igazából. Azért nem lehet tudni, mert itt ez mit jelent, hogyha valaki egy szabad felhasználású, de jelzálog alapú kölcsönt vett fel a bankjától. Ugye elkülönítve a lakáscélútól, ez egy valamivel rosszabb feltételrendszerhez kötött kölcsönügylet, viszont lényegesen jobb szokott lenni, mint önmagában egy autóhitel. De azért jobb, és azért adja szívesebben így a bank ezt a kölcsönt, mert egy komolyabb fedezetet, egy ingatlant tesz mögé az adós. Az, hogy most tehát jobbak a kondíciói, lényegesen jobbak a kondíciói egy szabad felhasználásúnak, mint általában egy autóhitelnek. Ezekkel a kondíciókkal ő 2, 3, 5, 8, adott esetben több 10 millió forinthoz is juthat. Nyilván ugye igen. attól függően, hogy mennyire volt hitelképes, mennyire volt megfelelő a fedezet. És ezzel a pénzösszeggel ő már szabadon gazdálkodott, tehát ezen vehetett balatoni nyaralót, vehetett vitorlást, hajót, vagy befizethette a gyerekének az oktatását. Tehát ez mindegy volt ilyen szempontból, ezért volt szabad felhasználású. Ezekre is kiterjed. De a legtöbb esetben, ugye, hogy a telefonokból, e-mailekből kiderül, nagyon sok esetben az autóvásárlásnál, ugye, mikor kölcsön, ugye, bevásároltak, ugye hitelbe vásároltak, ott csak egy kezest kértek. Semmi mást. Akkor azokra nem vonatkozik. Ezekre nem vonatkozik. És ezekkel mi lesz? Ezekkel a hitelszerződésekkel? Most ugye hétről hétre, vagy hónapról hónapra próbáljuk meg ezt a kérdést boncolgatni, annak függvényében, hogy a kormány éppen milyen megoldással áll elő, milyen devizahitelmentő csomagot készít elő éppen, vagy annak a jogi háttere a kúriánál, vagy az alkotmánybíróságnál éppen hogyan áll. Mindig is azt mondtam, ahogy lépcsőről lépcsőre egyre feljebb és feljebb, vagy lejjebb és lejjebb léptünk igazából, attól függ, hogy honnan közelítjük meg a dolgokat a megoldásban, hogy mindig egy bizonyos réteget vesz ki a kormány, és annak a bizonyos rétegnek oldja meg a problémáját. Tulajdonképpen szépen, ahogy hámozzuk az almát, vágja le róla a különböző rétegeket, és veszi le belőle a különböző adós típusokat. Tehát tulajdonképpen a problémát ugye az jelentette, hogy legelőször ugye a végtörlesztéssel is megoldotta a deviza adósoknak egy rétegének a problémáját. Igaz, hogy ezzel pont a deviza portfóliónak pont a legfizetőképesebb részét vette ki a képletből, tehát amikor egy pénzintézet ezt meghallotta, ezt a megoldást, nagyon nem örültek ennek, mert az a fizető réteg, az volt a leginkább fizető réteg, aki ezt a végtörlesztésbe bele tudott szállni. Innentől kezdve egyre nehezebb helyzetben vagyunk, vagy volt akár a kormány, akár a pénzintézet, mert a legkevésbé fizetőképes ügyfelek maradtak bent a rendszerben, és minden egyes ilyen megoldás, részletmegoldás ugyan, de kivesz sok száz, sok ezer szerződő felet. Mennyire értik az emberek ezt az új törvényt, hogy rájuk mi vonatkozik, minden, mi a tapasztalat? Az elmúlt időszakban azt tapasztaltuk, hogy egyre inkább nem értik, hogy mi történik körülöttük. Ez nem is csoda, mert azt gondolom, hogy szakemberként mi is mondhatjuk, hogy nekünk is komoly kihívás napról napra értelmezni az újabb és újabb jogszabályokat, történéseket. Leginkább az okozza most a problémát, hogy nagyon sok kifejezésnek nem értik pontosan a tartalmát. Ezt nagyon sokszor hangsúlyozzuk és elmondjuk, hogy ezeket mindig helyén kezeljék, és amikor egy ilyen ügyfélbeszélgetés zajlik nálunk,
akkor úgy távoznak az ügyfelek, hogy egy sokkal jobb döntési helyzetbe kerülnek, pont azért, mert próbáljuk elmagyarázni, hogy az ő helyzetükben konkrétan mire számíthatnak, mi az, amit a törvények számukra lehetővé tesznek, és miben tudnak gondolkodni a jövőre vonatkozólag. Mit javasolnak? Ugye jelzálog hiteleseknek azt mondják, hogy várják meg, míg a banktól megkapják a elszámolást? Vagy inkább az, hogy per? Mindenképpen a per most már. Korábban úgy gondoltuk, amíg nem zárult be teljesen a kör, és azt gondolom, hogy a forintosítással teljesen bezárul ez a kör, hogy lesz egyéb más megoldás, amivel a devizahitelesek problémáját, a valós problémáját, ugye, ami a tőkenövekményből ered, meg lesz oldva. Ezek a jogszabályok nem oldják meg ezt a problémát, lehetséges, hogy valamennyire enyhíteni fognak a deviza kölcsönt felvevők terhein, de az olyan elenyésző lesz, hogyha forintosítják, ráadásul ugye megvan már az árfolyam is, tehát ugye a svájci frank esetében 256 forinton, akkor egy hatalmas tőkenövekményt fognak realizálni a forintosítással, egy újabb terhet vesznek a nyakukba, lehet, hogy egy sokkal nagyobb terhet, tehát még az eredetileg felvett tőketartozásnál is magasabb tőkével fognak átmenni egy új szerződésbe, egy új feltételek közé. Ügyvéd úr, az a hír járja, ha banktól kijön a szerződés, ne írják alá az ügyfelek. Mert aláírják, akkor már nem lehet perre menni. De ugyanakkor vannak olyan jogászok, akik azt mondják, hogy az egész jogi helyzet nem felel meg egy szerződés módosításnak, hiszen itt az állam harcolt ki egy új szerződést. Mi a helyzet? Nem lehet perelni, ha már a ügyfél elfogadja, aláírja a bank által kiküldött új szerződést? Mit javasolsz? Azzal, hogy a bank által kiküldött új szerződést elfogadjuk, tulajdonképpen új alapokra helyezzük azt a korábbi jogviszonyt, amiben a pénzintézet és az ügyfél volt. Ezzel tulajdonképpen egy adósság elismerésbe bocsátkoztunk. Ez tulajdonképpen egy olyan helyzetet teremt, mint amikor, és egyébként pont erről van szó, hogy mint amikor valaki újra tárgyalja a hitelezőjével az adósságát, és esetleg egy újabb konstrukcióban állapodnak meg, de nyilván a hitelezőnek elemi érdeke az, hogy leírassa azt az ügyféllel, hogy bizony most jelen állapot szerint elismerem ezt és ezt a tartozást. Tehát tulajdonképpen ezzel veszi ki a perelhetőséget, vagy a perelhetőség lehetőségét az ügyfél kezéből. Van erre lehetősége, hogy ne írja alá. 30 nap, ha jól tudom. Van erre lehetősége, hogy ne írja alá. Arra is van lehetősége, hogy maradjon a devizahiteles konstrukcióban, bár ezek eléggé szűk lehetőségek, tehát itt párat felsorolva csak záros határidőig, tehát 2015 év végéig lezáruló szerződéseknél lehet ezt megtartani, vagy akinek van igazolt bevétele abban az adott devizában, tehát ezekben az esetekben lehetséges megtartani. Abban az esetben, hogyha ő ezzel nem ért egyet, akkor valóban, ahogy a kolléganő is mondta, hogy ténylegesen csak a per indításának a lehetősége maradt meg. Ebben tulajdonképpen, tehát most azt kell mindenkinek tudomásul venni, hogy van valamilyen jóváírási lehetőség azokból az eddig a kormány által, a jogszabály által adott lehetőségekből, tehát az árfolyam kockázatból, ezekből a lehetőségekből van néhány százaléknyi jóváírási lehetőség, de túlnyomó részt a tőkeösszeg, amit prognosztizálta a pénzintézet, az megmaradt. Ezt, amit ők forintban láttak leírva, svájci frankból kiszámolva, ez most annyi változást fog csak érni, hogy nem lesz előtte a svájci frank hivatkozás, hanem ez most forint lesz, és egy összeg. Annyiból van ennek a dolognak, hát most nem is tudom, hogy hogyan fogalmazzak, előnye a korábbi konstrukcióhoz képest, hogy az árfolyam kockázatnak ez a tartozás már nincs kitéve,
így nem fordulhat elő az, hogy a tőke növekszik, vagy tovább növekszik. Ennek szabott most gátat, vagy határt ez a jogi lépés, és ebből fakadóan nyilván ezt egy pozitív lépésnek kell egyébként értékelni, csak hát az elvárások vagy a várakozások ennél lényegesen többet szerettek volna. Elképzelhető, hogy majd akkor lesz nagy roham, amikor majd megkapják a bankoktól az értesítést, ugye az ügyfelek? Igen, ezt el tudom képzelni, mert nagyon sokan azt mondják, hogy megvárjuk az elszámolást. Ez abból adódik, hogy nem tudják pontosan értékelni a saját helyzetüket és ennek a dolognak a súlyát. Én mindenképpen azt tanácsolnám, hogy ne várják meg az elszámolást, hanem keressenek meg olyan szakembereket, akik ebben tudnak állást foglalni, tanácsot adni, segíteni a döntésükben, mert lehet, hogy már késő lesz, mondjuk 30 nap alatt, ugye, akkor meg kapkodás lesz. Szakmai tanácsot igénybe venni, mert gyakorlatilag nem fog változni ez alatt az 1-2 hónap, mert körülbelül ennyiről beszélünk már, míg az elszámolás megérkezik. Ráadásul annyira speciális ez a helyzet, hogy még általánosítani sem lehet, hanem teljesen ügyfélfüggő, hogy kinek mennyi és hogyan kerül majd jóváírásba, vagy kap vissza adott esetben. Mi a helyzet a bíróságokon? Mikor kezdik el újra tárgyalni majd vagy már esetleg zajlik is most is devizahitel károsultnak a tárgyalása valahol? Tehát most hogy állunk most? Mennyire nyitott a bíróság arra, hogy igenis, akkor a bíróság mondja majd ki, hogy mi legyen a szerződéssel? Ezek a szerződések most jelenleg december 31-ig hivatalosan is egyébként felfüggesztésre kerültek. Arra már több, és pont a kolléganő megerősítése, és egyébként az ügyfelek visszajelzése alapján is van, hogy már a bíróságok számolnak azzal, hogy a felfüggesztést követően nekik ezzel munkájuk lesz, így már januárra, vagy a későbbi időpontokra már tűznek ki tárgyalásokat. Tehát el fog indulni ismételten már elkezdték akkor a tárgyalásokat kitűzni? Kitűzni a tárgyalást. Ez önmagában még nem jelenti azt, hogy a jogszabály ellenére lépnének az ügyben, hiszen a hivatalos érdemi tárgyalás az januárra lesz, de az adminisztratív munkát már a bíróságok elkezdték. Mi a helyzet azokkal, ahol ugye felszámolás közelben van az ügy, vagy már éppen elkezdték, csak fel lett függesztve? Ők most meddig nyugodhatnak meg? A végrehajtással kapcsolatban, hát ott is tulajdonképpen hasonló a helyzet. Tehát a végrehajtás is felfüggesztés alatt van, a végrehajtási eljárás. Itt is arra vár mindenki, hogy ebben tehát milyen lépésekre lehet még számítani, és amikor tulajdonképpen azok a végső banki intézkedések, amelyeket a kormány előírt a pénzintézeteknek, ezek megtörténnek, tulajdonképpen a végrehajtások folytatódni fognak. Ezért volt az, hogy tulajdonképpen, amikor beszéltünk erről is, hogy mindenkinek azt javasoltuk, meg javasoltam én is, hogy addig, amíg a bíróság nem mondott ki bármilyen ítéletet az ügyében, addig a fizetési kötelezettsége fennáll, tehát ha nem fizet, azt annak az ódiumával kell vállalnia, hogy bizony ez végrehajtás alá eshet, és a végrehajtási eljárás akár megindulhat vele szemben a per alatt is. Nyilván ugye új helyzetet teremtett ezeknek a végrehajtási eljárásoknak a felfüggesztése, de ezek viszont újra fognak kezdődni. Mikor? Ezek tulajdonképpen a jogszabályi határidőt fogják betartani, tehát a jövő évben ezek újra indulnak az év elejétől kezdődően automatikusan. Újra beindul az élet? Zajos lesz megint? Néhány hónapig mindenképpen, addig, amíg az elszámolásokat tulajdonképpen a pénzintézetek nem teszik meg, a pénzintézeteknek az elszámolására az ügyfelek nem tudnak, vagy nem akarnak reagálni, tehát ezt az időszakot mindenképpen zajosnak kell érteni, és ténylegesen, ahogy a kolléganő is mondta, hogy nagyon rövid idő lesz arra, hogy eldöntsék az ügyfelek egyébként, hogy akarnak-e perelni, vagy sem. Nem fognak igazából a perindítás lehetőségétől elesni azzal, hogy ha nem reagálnak ezekre a kérdésekre, tehát ez egyébként nyitott lesz, akkor fognak erről dönteni, hogy nem perelhetnek tovább, hogyha aláírják a forintosítási brossúrát. Mit javasol azoknak,
jobbára ugye ezek az autó tulajdonosok, akik ugye nem jelzálog hitel, tehát ugye őket mi nem érinti ez a forintosításos történet. Gondolom per. Nekik igazából más lehetőségük nem nagyon van. Pontosan azért nem, mert két irányból is megközelíthető a dolog. Az ő szerződés csomagjuk az, ami a leginkább problematikus. Abban lehet leginkább olyan szerződéses paramétereket, feltételeket találni, ami én úgy gondolom, hogy alappal és nagy eséllyel a bíróságok előtt támadható, illetve hát pontosan ez a védőháló nem terjed ki rájuk, tehát lehet, hogy emiatt esetleg, bocsánat, a bíróságok emiatt elnézést tőlük is, de korrektebbül fognak esetleg majd? Tehát bátrabban? Tehát nem fogják azt, hogy jaj, hát itt a kormány hozott egy döntés, stb. Nem értek vele, akkor annyi, hanem mivel nem kaptak egy védőhálót, ezért lehet, hogy emiatt a bíróságokon még jobban nyitottabb szemmel fogják majd vizsgálni az ügyeket? Az biztos, hogy a bírói szabadság sokkal inkább fog érvényesülni ezekben az ügyekben, hiszen itt leszámítva azt a néhány kuriai döntéshez köthető korlátot. Igen, még rengeteg más helyre ezeket leszámítva, ezekben a többiben, a fennmaradó szerződéses kérdésben a szabadságuk gyakorlatilag teljes egészében nyitott és szabad. Jól tudom, az ügyfél bemegy a önökhöz például, és ugye önök átvizsgálják ezt a szerződést. Mi a tapasztalat egy autós szerződéssel kapcsolatban? Valóban igaz azok a hírek, mely szerint 1000 sebből véreznek ezek a szerződések? Igen, ez teljes mértékben így van, sokkal inkább, mint az ingatlan vagy tehát a jelzálog alapú hiteleknél. Sokkal problémásabbak ezek a szerződések, viszont ugye azt is látni kell, hogy itt ugye már nagyon sok esetben már csak 1, 1,5, 2, 3 év van már ugye a futamidőből hátra, tehát nekik mindenképpen érdemes a per gondolatával ismerkedni, mert ahogy az ügyvéd úr is elmondta, nem lesz olyan segítség, olyan támogatottság, és nem lesz olyan jóváírás sem adott esetben, amire ők most talán számítanak, ugye a különböző híradások kapcsán. Viszont pont ezért, mert ennyire hiányosak, vagy ennyire pontatlanok ezek a szerződések, ezért lehetséges az, hogy nagyobb eséllyel indulnak akár egy jogi procedúrában, vagy egy jogi eljárásban, mint a hasonló, tehát a többi kölcsönszerződés. Ügyvéd úr, lehet ebben tudatosság az állam részéről, hogy ezeket hagytak ki pontosan, ahol a leggyengébbek a szerződések? Ugye pont ezekkel jelen pillanatban még nem foglalkozik az állam. Ezt nem lehet tudni, hogy ebben mi a tudatosság. Az biztos, hogy egy kormánynak sokkal koncepciózusabban kell gondolkodni, mint egy átlag polgárnak, még akár mint egy átlag banki vezetésnek is. Sokkal összetettebb egy ilyenfajta gondolkodásmód, tehát nem lehet tudni azokat a gazdasági, stratégiai kérdéseket, amikben nekik még ezt számításba kell venni, hiszen ezek nagyon-nagyon sok ezer milliárd forintos kérdések, amelyet vagy akár a bankszektorra hárítva, akár az ügyfelekre hárítva, akár a kormányra hárítva, ez jelentősen befolyásolja a működést. Természetesen ugye ezt már közgazdászok elemezték sokszor. Egy bankszektorra hárított ilyen összeg az alapjaiban a gazdaságot lehetetlenítheti el adott esetben. Az ügyfelekre hárítása az tulajdonképpen egy nagyon komoly mértékű elszegényedéshez vezethet, és természetesen a kormánynak sem jöhet jól egy ilyen jellegű árbevétel kiesés, vagy pontosan egy ilyen jellegű, vagy ekkora mértékű veszteség. Tehát az ilyen jogszabályok megalkotásánál mindezt figyelembe kell venni.
adott esetben egy ilyen kérdést pontosan annak hogy mondjam, szétszórtsága, vagy pontosan annyi, hogy a sokszínűsége miatt ezeknek a szerződéseknek és a szabályozatlansága miatt sokkal nehezebb ezt föntről jogszabályi keretekbe helyezni, és így szabályozni. Ezért elképzelhető egyébként, hogy ezt magára a tényleges végeken harcoló igazságszolgáltatásra fogja hagyni a kormány, és nem szabályozza, mert ebben nem alapvető sablonokról beszélünk, hanem 100 000 féle szerződésről. Akkor zárok szóként meg lehet jegyezni, akkor irány a bíróság. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Köszönöm szépen. További devizahitelmentes napot.